Négy. Ahogy a bolyhos birkák békésen szökelnek előttem, egyre lassabban és mélyebben veszem a lélegzetem. Egyszerre vagyok az erdőt álmodó város, az útszéli csalános, az éjjeli négyes hatos, az unatkozó budai bárpultos. A leckét óra előtt padon író kisiskolás, a csikket a gangra dobó mogorva portás. Vagyok a mekis ingyen wifi és a blahán virágot áruló aprócska néni. Az ötödikről kihajított kutya utolsó gondolata, vagyok az émelygő dunazöldes szürke habja. Egy macskakövön rászkodó versenybringa, egy elveszett lakás, család vagy munka. A nap lemente a rakparton, és az is, aki a járdán fekve nézi. Vagyok a talpon álló pultján hagyott fonnyat virsli. Vagyok a Király utcai sátbár, és vagyok a sosem passzoló rimpár. Egy fekete bárány bőrébe bújt farkas, vagyok a halott farkasokon átlépdelő birkahad. Az ígéretekkel teli padlás dohszaga, egy félretett életrekedten berregő ébresztő órája. Vagyok a tudás, és annak birtoka az öröm. Vagyok a gondolat, és vagyok a közöny. Vagyok a tehetetlen, és vagyok a tetrekész. Vagyok a köszönet, és vagyok a remény. Vagyok a házak felett magasan suhanó bárányfelhők hada, vagyok a kollektív tudat, és vagyok a tudattalan. Tudatlan vagyok, ébren álmodom. Ahogy egybeolvad a város s lakói, mint bárányfelhők az égen, holnaptól majd minden más lesz. De te ébredj. Ébredj fel. Thank you.